Sziasztok! Várom a Wilming, amit egy beszélgetésre a mai nappal kapcsolatban, ahogy az egész reggelünk most történt, meg az egész én reggelem, és ebben az óriási nagy hozzájárulás, az óriási nagy segítség, ami most volt a számomra, ugyanis ezzel tudok most itt lenni a globális alapozó kóduson, amit április legelején, másodikán vagy harmadikán megvásároltam, és mégis hogy az Access-nek a rendszere nem látta a befizetésemet, én pedig nem vettem észre most az elmúlt napokban, hogy nem érkezett nekem arról e-mail, hogy most akkor mit kell itt a következő pár napba csinálni, és a Gabi volt a segítségemre ebben az egész reggelben, és olyan ez az egész, mint hogyha most ez a hirtelen ebédszünet, vagy gyors ebédszünet az első napon, ez is azért lett volna, hogy ezt a videót el tudjam neked készíteni. És ebben a rövid időben, ami most volt, ebben a rövid időben már szó esett az ítélkezésről, akcióról, reakcióról, a választásról, a kontrollról. A kontrollnál tettem magamnak egy jó nagy felkiáltójelet, erről fogok beszélni, mert én az Access elején azt hittem, hogy én nekem hogy én nem vagyok kontrollban, én nem kontrollálom a körülöttem élőket, meg saját magamat. Én eléggé megengedésben voltam már előtte is, és ez az eléggé, ez mennyire függ az, hogy honnan nézem, hogy a tegnapi önmagamhoz nézem, vagy egyáltalán másokhoz nézem, vagy hogyan hasonlítom, és hogyha nem kiveszem ebből az egészből, akkor észrevehetem azt, hogy aha, van itt még azon is túl, amit én most gondolok, hogy én nem vagyok kontrollban. Aztán szó volt a megengedésről, ezen keresztül az érdekes nézőpontról, és bizony beszéltek a Geri és a Déna végtelen lényként létezésről, és ezek úgy néznek, hogy ezek olyan témák, amiket már hallottál alapozon, amiket már hallottál a Kárbász tanfolyamon, amiket már hallottál a különböző online találkozásokban, facilitátorokkal, és mégis ebből a térből most, ahogy az egész ment, itt végigjegyzeteltem, ugyanis, hogy most valahogy, ahogy ezekről a témákról beszéltek, most minden az én mostani valóságomban, hogy ez hogyan mutatkozik meg. És itt van ez a mindig van tovább, és írtam is magamnak itt egy kérdést, ami a saját kérdésem, és most meg is szeretném keresni neked, ami nekem most itt lett. Mi van itt még, ami túl van azon, ami az én elvárásom? Nekem nem volt elvárásom most ezzel a mai nappal kapcsolatban. Nem volt elvárásom sajnos saját magammal sem. Ott lehet, hogyha lett volna, akkor nem lett volna ez a kalamajka, de mondjuk tehát az Access nem vette észre az én túl korai, talán április elejéi fizetésemet, én meg ott megnyugodtam, hogy oké, akkor küldtek egy ilyen, hogy ezt én most kifizettem, és akkor ezzel én így meg is voltam ezzel, és mégis valamiért most lemaradtam. Szóval, de aztán mégsem maradtam le, azért, mert Gabi itt volt és segített nekem. És az összes téma, amin így végigmentek, ezekben a témákban most megtaláltam saját magamat. Megtaláltam azt, hogy erre a mostani helyzetre ezt hogyan lehet kivetíteni, hogy ugrottam bele kontrollba, hogy tudtam kijönni azzal, hogy föltettem magamnak a kérdést, hogy oké, mi most ebben a 10 másodpercben a választásom. Mert azért itt voltak ráfeszülések, hogy mi van akkor, már elengedtem az egész napot, hogy mi van akkor, hogyha ez a nap kimaradt. Tehát, hogy mi ez az egész folyamat, ami közben végigment bennem, akár a 10 másodperces választásokkal, akár azzal, hogy kontrollban lenni önmagammal, akár abban, hogy kihez tartozik most az a feszültség, ami ott van bennem. És amikor a Gabi ezt az egészet intézte, és mondta, hogy nyugi, mindjárt itt van, és minden rendben lesz, akkor bizony bekapcsolta az, hogy oké, na jó, akkor hol van most, kihez tartozik, hol van a végtelen lényem, leengedném-e a falakat. És akkor még nem tudtam megcsinálni, és még mondtam is neki, hogy na ebből az önfelett nevetésből kérek, amiben ő már van, mert ez nekem még nincs meg. Aztán mire elkezdődött, vagy mostanra talán megvan, és mostanra még ez is megvan, hogy ez az ebédszünet, ez nem véletlenül lett ilyen hamar, pont azért, hogy tudjuk a Gabival elkészíteni ezt a beszélgetésünket, és már itt is van, és be is engedem mindjárt a Zoom szobába.